Ugye milyen veszélyes az ész nélküli szelfizgetés, és ez csak a jéghegy csúcsa. A mai videóban összegyűjtöttem nektek, hogy szerintem mik a legidegesítőbb utazó szokások. Ha magadra ismersz, ne ijedj meg, ez csupán annyit jelent, hogy rohadt idegesítő vagy egy csomó ember számára külföldön. Első pont, aki sem látszom a mobilból turisták. Mára mindenhol normális jelenség, hogy az emberek arcát alig látni az utcán, mert mindenki a telefonját bámulja, ami nem jó. Kivéve, ha te most a telefonodon az én videómat nézed, mert akkor kinek kapcsold? Ugyanez igaz külföldön a turistákkal is, már fel sem néznek, sőt néha rá sem pillantanak a saját szemükkel a látványosságra, csak a telefonon keresztül, ahogy lőnek pár képet. Nem akarok célozgatni, de ez néhol elég durva szinteket öltött. Pár éve feküdtem a Marsmezőn, gyönyörködtem az Eiffel toronyban, és direkt megfigyeltem, hányan néznek a toronyra csak úgy, és hányan telefonon keresztül. Elkeserítő volt az arány. Ráadásul ezek az önjelölt fotóművészek soha a büdös életben nem nézik vissza azt a 189 órányi felvételt, amit a reggeliükről készítettek, másrészt nem tudnak fotózni, ezért így néz ki a selfie válogatásuk. Második pont, a hangos turisták. Mindannyian ismerjük azokat az utazókat, akik mindenkinek a tudtára akarják adni, hogy ők bizony turisták. Nekik már 1000 kilométerről lehet hallani a hangjukat, ahogy egy város két ellenkező pontjából kiabálnak egymásnak. Huáncsi, hol vagy? Ezt nézd meg, apjuk! Elnézést, uram, tudná egy kicsit halkabban, ez egy múzeum. Harmadik pont, a szimplán bunkó turisták. Vannak azok az utazók, akik egyszerűen tojnak bele a kulturális finomságokba. Ők azok, akik könyvet csak akkor vesznek elő, ha le kell csapni egy szúnyogot, és a műveltségük kimerül annyiban, hogy fel tudnak sorolni 3 Kardashiant. Elnézést, uram, ez egy szent vallási emlék, ami 7000 éves. Negyedik pont, a csoportos turisták. Számomra rendkívül idegesítő utazó szokás a hatalmas csoportokban való városnézés. Elől megy az idegenvezető egy esernyővel a kezében, mögötte pedig egy kisebb hadsereg, utikönyvvel és fotógéppel felszerelkezve próbál elsodorni mindenkit, aki az útjába kerül. Nem is kell mondanom, hogy ez is főleg az ázsiai turistáknál jellemző. Rendben, minden 430-an meg vagyunk? Senki sem maradjon le, megyünk előre. Ennyi lett volna a túra, remélem mindenki megvan, szép estét kívánok! Én nem is akartam Kínában élni, csak belekerültem egy csoportba, és Kínáig sodortak. Fú, milyen sok ember van ott. Úgy tűnik erre jönnek. Egyre közelebb vannak. Persze van előnye a nagy csoportoknak, például amikor Hobbit falván jártam, tele volt az egész hely maláj turistákkal, és ettől életre kelt minden, olyan volt, mintha a hobbitok kimásztak volna a házaikból. Túl sok? Nem érdekel. 5. pont, a szemetes turisták. Sokan azt hiszik, hogy amikor nyaralnak, az olyan alapvető funkciókat, mint normális emberi viselkedés is szüneteltetni lehet. Ide tartozik az is, hogy mindent össze-vissza szemetelnek, mert ők úgyis továbbállnak, és majd valaki más felszedi helyettük. Majd valaki felszedi. 6. pont, a búcsús turisták. Magyarország elképesztően olcsó a külföldi turisták számára, főleg amióta a magyar fizetőeszköz napi 50 forinttal ér kevesebbet az euróhoz képest. Ennek örömére előszeretettel jönnek ide lánybúcsús, de főleg angol legénybúcsús társaságok, akiket péklapáttal pofozgatva kéne hazakergetni, hogy otthon csúfítsák a látképet a férfitangás outfitjükkel. Üdv, Ticsalaki vagyok. Ebben a jelenetben nekem kéne kiparodizálnom egyszerűen semmiben az idióta külföldi legénybúcsús srácokat. Mivel azonban ez egy nem túl előnyös megjelenés, így megkímélném ettől magamat és a nézőimet is. Esünk túl rajta. Let's go, buddy! 7. pont, a csak azért se turisták. Ha be akarsz vágódni a helyieknél, akkor érdemes megtanulni pár szót az ő nyelvükön. Nem muszáj, de sokat segít. Viszont a másik véglet, amikor valaki csak azért sem akarja elfogadni, hogy nem az ő nyelvén beszélnek az adott országban, és ahelyett, hogy megtanulna akár csak
egy szót az ő nyelvükön, inkább a saját anyanyelvén ordibál a szerencsétlen őslakosokkal. Ezek a turisták azt hiszik, hogy ők fújják a passzárcelet, és mindenki más azért született erre a világra, hogy az ő kedvükre tegyen, különösképpen utazás alatt. Hozzám rendszerint odajöttek Kínában orosz turisták, és tőlem kérdezgettek mindent, mert azt hitték, hogy én is orosz vagyok. Ilyenkor szép lassan elmagyaráztam nekik angolul, hogy nem vagyok orosz, és még ha nem is értették, amit mondtam, az talán gyanús lehetett számukra, hogy nem az ő nyelvükön válaszoltam. Mit csinál egy normális ember ilyenkor? Elsétál. Mit csinál egy orosz turista? Tovább magyaráz nekem még 20 percig oroszul. Egy idő után azzal szivattam őket, hogy én mentem oda hozzájuk a boltban, és jó hangosan kezdtem valami baromságot magyarázni nekik magyarul, és akkor sem álltam le, amikor menekülni próbáltak. 8. pont a fingjuk sincs turisták. Ez az a kategória, amelyik azért utazik, mert trendi, de valószínűleg a térképen sem tudná megmutatni, hogy éppen hol van. Olyanokat már ne is várjunk el tőle, hogy bármit tudjon az ország történelméről, szokásairól, nevezetességeiről. Ő csak azért ment oda, hogy elmondhassa, hogy ott is járt. Oh my god, milyen szép az Eiffel-torony. Az nem Rómában van, darling? Akkor mi hol vagyunk? Londonban. Ja, akkor ez biztos a szabadságszobor. Számomra ezek a legidegesítőbb típusok utazás közben, ha szerinted valakit kihagytam, akkor írd le kommentben. Egy következő videóban arra is kitérünk, hogy repülés közben milyen idegesítő embertípusok vannak, és oh boy, ott is van mit mesélni. Ne maradj le róla, iratkozz fel, nyomj a like gombra, és iratkozz fel megint. Illetve nem, mert ha feliratkozás után rányomsz a feliratkozás gombra, akkor leiratkozol. Szóval csak fel, a következő részben megnézzük a repülős idiótákat. Hölgyeim és uraim, itt a kapitány beszél, egy kisebb turbulenciára kell számítani. Nyugi, nincs mitől félni, rutinos repülő vagyok, 1000-szer repültem már. Mindent halunk!